Hát szép jó reggelt kívánok mindenkinek, Beregszászyi nyúltenyésztő vagyok, ma február 15-e van, és kértetek tőlem egy olyan videót, hogy jelenleg hol tartok az állomány tekintetében. Ugye folyamatosan fialtatok, ezt korábbi videómban is mondtam, tehát ősztől megkezdve. Természetesen annak függvényében, hogy milyenre az igény, kevesebb anyát állítottam be, viszont már novembertől több anyát. Mutatom, hogy jelenleg mekkora az állományom. Pannonokat mutatom, mert főleg a pannont szaporítom, mint ti is tudjátok elsősorban. Tehát itt van az egy eresztés leválasztva. Ezt egy korábbi kokcitózisos videómban is mutattam őket. Ő egy fiatal német óriás hanyanyúl. Nem sokára pároztatni szeretném, még egy hónap múlva. Ők szintén pannonfehérek. Ők belőlük most itt 6 darab van, de már vásároltak meg belőlük, hiszen szoktak jönni folyamatosan vásárlók, és egyet, kettőt, mikor mennyit elvisznek magukkal. Ugye több vérvonalam is van. Jelenleg összesen 9 vérvonalam van pannonfehérből. Ők megint egy külön vérvonal, őket most fogom fülszámozni, és őket fogom nyáron beállítani. Pontosabban még most áprilisban még egy pároztatás meg lesz a lányokkal. 3 nőstény van itt és 4 bak. A bakokat is hagyok belőle a legszebbet. Itt szintén ugye pannonfehérek. Ők a legidősebb eresztés, ők között az eresztés és között körülbelül olyan 2,5 hét van. Itt van még 4 darab német óriás. Ők eladóak. Úgyhogy ha valaki szeretne nagyon szép hófehér német óriás, az apjuk anyjuk 8 kg feletti. Itt van egy fekete német óriás bakom. Őhozzá szeretnék majd egy kislányt. Van kislány, de testvére, úgyhogy avval nem pároztatom természetesen. Itt szintén, nézzétek milyen szép állásuk van. Ott amelyik alszik. Szintén pannonfehérek. Nem számolom, de amit nagyjából fejbe összeadtam, eddig olyan 200 darabot elértem újra, 180-200 darabot a kicsikkel. Itt egy lepketarka anyuka, akinek a hátánál ott vannak összebújva a nemrég kibújt fészekből 6 darab lepketarka. 8-at fialt, de 2-t kidobott. Itt egy lepketarka anyuka. Mozogjál, masszik, hogy meg vagy dögölve. Itt szintén ennek a lepketarkának a kicsinyei. Érdekesség, hogy ez az anya lebénult a szoptatás után a 2 hátsó lába. Látjátok? Most húzza magát. Próbáltam neki adni kálciumos vizet erősítésnek, mert sokan mondták, hogy kerestem utána anyagot, de nem nagyon van erre a bénulásra még egyelőre magyarázat, hogy miért bénul le a 2 hátsó lába a nyúlnak. Viszont visszafordítható folyamat, de nem minden esetben. Egy hete, lassan 10 napja kezelem, eredmény sajnos nincs, úgyhogy valószínű, hogy a hétvégén levágásra kerül, csak vártam egy kicsit, mert a leválasztás is durván egy ilyen 7-8 napja, 9 napja volt. Folytatom tovább az állomány bemutatását. Ugye itt fent, ebben a nagy koszos ketrezben, még nem érkeztem kipucolni, ő egy hófehér német anya. A tavalyi fialásból, tavaly nyári fialásból hagytam meg, be van most pároztatva, úgyhogy nagyjából, ha jól emlékszek, 3 hét múlva várom majd a kicsiket. Ő egy német óriás bak, ő neki az édesapja. Ő szintén egy német óriás bak, már korábbi videómban is láttátok, ő már 3. éves, viszont még mindig igen aktív. És itt van ugye annak a fekete német óriásnak a lány testvére, akiről beszéltem, látjátok? Ő már be van pároztatva, azért lett ide áttéve, nem sokára
már szedi szét fel a ketrecet, ahogy bennük van a vérükbe, de nem sokára fialni fog. Nézzétek, milyen szépen csillog a szőre, tartása is, fülmagassága, minden. Mondhatom azt, hogy tökéletes. Itt egy pannon anya, és ott vannak a kicsinyei. Ott láttok közte egy feketét, az egy zsanett, németóriás lepketarka zsanett. Ugyanis az egyik ismerős itt, beregszászi fiatalember lefialt a lepketarka nyulat, és 14-et fialt, és hát 7-et leválasztott és elhozott nekem, mivel voltak pont frissen fialt nőstények, és így elosztottam közöttük. Ő is kapott ide 2-t, egyet kidobott, de egy úgy néz ki, hogy megmaradt. Ő szintén egy német óriás nőstény. Ő már fialt, ez az anyjuk annak a 4 darabnak, amit ott láttatok, az imént mutattam a ketrecbe. Szép hosszú nyúl, súlyba is mindenbe tökéletesen megvan, fejforma, fülforma. Most be van pároztatva egy másik vérvonallal, úgyhogy várom őtet is 3 hét múlva, hogy legyenek kis nyulak. Ő egy szürke bak, emlékeztek, neki volt itt probléma az órával, milyen szépen kinőtt a szőr, bár nem kezeltem most, de úgy látom még vagy 2 kezelés kell lesz, hogy teljesen helyre jöjjön, volt valami fertőzés, úgyhogy most már be lehet leszállítani mindenképpen a pároztatás folyamatába. Itt szintén egy bak, ez annak a nősténynek a fiú testvére, amit az imént láttatok, a nyári, és ez szintén egy bak. Ebből egyet eladok, úgyhogy egy nagyon jó vérvonal, ha valaki szeretné, akkor meg lehet keresni. És még mindig a német óriásoknál tartunk, ez egy lepketarka bakom. Egy nagyon szép minősített bakról beszélünk, látjátok a pöttyök számát is, illetve minden egyéb tényezővel. Ő egy nőstény. Hát ő már vagy 4-szer be volt pároztatva, valamiért nem vette fel a kisnyulat. Mindig ugyanazzal a bakkal pároztattam, most egy másik bakkal próbálkoztam, úgyhogy meglátjuk a végeredményt, hogyha nem lesz kisnyúl, akkor bármennyire sajnálom, de levágásra fog kerülni, mert fiatal, 8 kg feletti már most is, úgyhogy de adtam neki még egy esélyt. Ő egy fiatal bak, most 1 éves múlt. Ezt Nevetlenfaluból hoztam. Őszintén a nagyságában nem vagyok tökéletesen megelégedve, viszont nagyon fürge. Tehát ilyen 7 kg feletti. Örültem volna, ha eléri a 8 kilót, de valamiért nem ért el. Bár igaz, nem nagyon étettem, lehetne túlétetni, viszont akkor nem lenne ilyen fürge. De nézzétek, a formája, minden egyéb gyönyörű. Tehát le a kalappa. És ugye elértünk a fialtató részhez. Itt ez az anyanyúl, ő várja, hogy nem sokára fialni fog. Pontosabban együtt várjuk. Még maradt egy pár napja. Itt vannak, amikor mondtam nektek, hogy helyhiány miatt itt az anyát vittem el tőlük, ami egy másik helyen lefialt, és itt maradtak szintén azok a pannonfehérek. Itt szintén egy anyanyúl, és itt szintén egy anya, amit most várok, hogy lefialjon. Itt ezt az anya le is fialt, és itt is ott vannak a kicsik. Itt szintén láttok feketét, pontosabban egy tarkát benne, ő is kapott abból a lepke tarkából, bár a fényviszonyok nem nagyon mutatják meg, de lehet, hogy látszik egy kicsit. Már rögtön ideges, hogy benéztem ide. Ez szintén egy anyanyúl. Ott van bent teljesen a fészek. Úgyhogy látjátok, mennyire, ott is van 8 kisnyúl. Már többször fialt, fülszámos, egyenes Kaposvárról van. Itt szintén ott a fészek, ebbe 9 darab található. Most fialt le egy 4 napja. Itt pedig várom, hogy ez a nyuszi, ez a nőstény,
Ő már egy idősebb nőstény, látszik is a formáján. Most ő szintén kapott egy esélyt, de látszik a hasán, hogy még egyszer lefialjon. Már 2,5 harmadik éves, de eddig mindig jó fialt. Most egy fialást kihagyott a nyár végén. Úgyhogy megnézem, hogy most mit fog hozni. Ő szintén egy fiatal anyuka. És ugye itt van megint 4 fiókban. Itt ebből nagyon sokat elvittek, itt 8 darab volt, tehát 5 kisfiú már elment. Ő az anyjuk. Ő se egy fiatal anya, hanem ő már második éves anyanyúl. Itt szintén egy népes tábor. 2, 4, 6, 7, 8, 9 darab kisnyúllal. Itt szintén egy népes tábor. Tehát tényleg nyugodt szívvel mondhatom azt, hogy meg ahogy az előző videóimból is láttátok, hogy maga a Pannon Fehér, ha azt mondom, hogy húsgyár, akkor valóban egy húsgyár. Csak természetesen nősténynek, baknak jó minőségűnek kell lennie, jó helyről származónak. Most itt még van ebbe a ketrecbe 5 darab nyuszi, ebből ott 2 darab, ez a 2 darab, ez tenyészbakom, ők csak ideiglenesen átlettek ide költöztetve, ő szintén egy bak, de ő eladó, ő szintén egy bak, eladó, fiatal bak, ő pedig egy nőstény, hát ő rajta gondolkodok, hogy mi legyen, mert egy jó vérvonalam viszont nem volt, úgy igazából nem volt már helyem hová betenni, tehát nem is pároztattam be, hanem most pihentetem, mert ugye arra is gondolnom kell, hogy ezeket a nyulakat, amit itt láttok, a kicsiket, ezeket valahova értékesíteni is kell. És ugye, ha emlékeztek erre a ketrecre, próbálom megmutatni teljes nagyságban, ezt tavaly fejeztem be, ez direkt a bakoknak, viszont 2 nőstény is át lett ide költöztetve. Az egyik az rögtön a költöztetés után lefialt, a másik pedig, ami itt van, nem sokára, tehát egy ilyen 2 hét múlva fog fialni. Ő bak, ez mind külön vérvonalú bakok. Látjátok, fülszámozottak sorba. Nem mind fülszámozott, de ő is például egy régebbi fülszámozott bakom, 3 éves. Ennek a leszármazottja egy fiatalabb vérvonal. Szóval na, jelenleg itt tartok, tehát nézzétek, milyen cukik. Várják a reggeli étetést, itatást. Most elég hideg volt, de itt ez a kis fedett rész megvédte a fagytól, nem fagyott be egy itató sem. Úgyhogy várják a következő hetetést, itatást. Én pedig most már újra várom a vásárlókat. Nem sokára csinálok majd egy videót külön azokból a nyulakból, amelyek eladók, de csak a Facebookra fogom feltölteni, a csatornára nem, hogy ne zavarjon össze senkit. Hát köszönöm a figyelmeteket, úgyhogy itt tartok február 15-én. Ha kérdésetek van, vagy észrevételetek, hozzátenni való, akkor írjatok bátran kérdésként. Igyekszek időmtől függően minél hamarabb válaszolni rá. Szép napot nektek, sziasztok!